Köszöntünk mindenkit, League of Legends. League of Legendezések lesznek. Top Silas, itt van velünk Máté. Máté, itt vagy? Nem vagy itt. Máté nincs itt. Ahó, Yeah. na végre. Ja, stopra. Buzi virág. Csogátot már durrantam is ketté. Jó, de már 3-as szintű. Beszarok rajta. A rohadás vigyen el téged amúgy. Itt vagy? A First Blood? Itt. Jó van. Tudsz jönni? Igyekszek. Hát de én nem a jungle vagyok. Akkor mi a faszom vagy te? Nem ides. Úristen. Hú, de elszaladt. Kis köcsög Jankó. Itt keres Nem itt te a vagy itt Blitzcrank. jungle. Ó, úristen. De Caitlyn is keci. Young man. Megölted. Szép volt. Meg mint a szemét. Stay there. Ú, de utállak csogat. Szomorodás vigyen el. YMCA. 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 Remélem előbb lesz meg az ultim, mint neki. Hopp, megettem! Bazzeg megölt a torony. Több. Úgy spameltem ezt a szart, hogy kiesik a billentyűzet. Billentyűzetből kiesik. Hú, kis huncut csogát. Cutka. Aha. Mondod. Bazzeg, hogy szarul haraptam el. Nem baj. Az egyébként megdöglött. Hú, szét vagy rakva. És
Ráakasztanak neked rendes. Aha, Takasszon. gyerünk. De szép. Megölted, na. Feszántos. Hogy fékezz le, hogy fejtetőre áll veled a világ. Csúró gyerek vagyok délelőtt. Ezt tudom nyújtani. Ezt az előzőben a Vladimir miért nem tudta megtenni? Nem tudom, mert nem te játszottál vele biztos. Na, ezt a Nem volt olyan hozzáállást kis már ügyes, szeretem. mint te. Szétszivatod a izét, csogatod, megeszed, a Miss Fortune 4-0-ba van, na végre valami történt ezen a meccsen. Legalább nem agyhalottakat kapunk most botra. Hétfő van, és hűvös lesz a nyár a Pulikómában. Pont nem tudtam elvinni az Kukorc, aztán ultiát. lesz még néhány törzs vendég, akik ér a libamány. Na, ak, hú, húha. Be kellett húzni most a kéziféket. Jaj, de elrontottad, öreg koma. Jöjjek egyet, midre megöljük? Nem kell még beszélgetni. Másodiknak azt mondja Rabadont vagyok, hát figyelj, én hiszek Megfaggattam a neki. gyereket. Jól tetted. Júj, júj, júj. De jött volna a gyerek. Így egy eljöttem, mert még jobban megölöm ezt a Jonét. Jaj. Hát menjél már fel a izékre, hernyókra. Csekkold le. Ott van. Aha, nézd meg. Állítom neked, hogy ott van valaki. Ja, Itt van. kapd el. Itt a csogat is. Nem tudom. Ott hírvelek, mint amennyit a toronysebész. Elrontottam. Aha, ma megint itt van. Megyek föl. De hát, ember, ha nem hal meg, azért. Vélem a Diana. Öld. Döglött. Jövök topra. Jövünk topra. Jó van.
Hát ez hülye gyerek, nem tudom, hova flasselt amúgy. Köszönöm, köszönöm. Engem akar szerintem megenni, de nem jött össze neki a téma. Hát ez nem. Rabadon is. Érted ezt? Akkor majdnem megölette magát, kedvemért. Kis aranyos. Már ketten vannak minden. Megölöm a csogatot? Nem megjövök én is. Már el meg akarom enni. Csak sebeztem bele. Assist kell. Jó van. Üssük be a tapot. Gyere. Figyeld már. Van 3 stackem. Jó teszed. Hát ez 360 plusz HP. Az milyen ide? És a csogat. Jó né. Te jönné ez a kutyád, nem? Nézd meg, hát nem. Nem sebez semmit az öreg. Ó, bum bum blitzcrank. Ez megcsigizett. Úgy behúzhatna az öreg, mert kéne valami izgalom. Jó van. Mindjárt befog. Aha. Békez kicsit elszívom. Fú, figyeld, hogy jön hátba a csogat. Ez már rád jönnek sokan. Nem tudtam elultizni. Uh, uh. Ajaj! Nem tetszik ez, nem tetszik. Hagyjál békén. Hú, de jó jön az akó. Azért azt figyelted, hogy megmozdulásokat. Joné ultival 3-at Jó, csak az berántottam. eltűnt mellé. Tanulhatjuk, hogy tarararittara, tarararittara. Megettem! Oh. De nem kaptam stacket, vagy lehet kaptam. Jézus! Nem nyomtam el a szarjaimat. Ezt az ekót is most főpattintják. Aha, ez jó volt. Mutasd, te mit tudsz. Szép, szép. Erre blitzcrank. Vigyunk valamit. Nehéz eset vagy. Azt mondta valaki. Be a sárkányból most visszaszedem a HP-m. Jó van. Ez hülye, tényleg visszaszedem, hát ez hülye. Ja, HP-t visszakaptam, te jó ég. Ez az a lényege. Mehetünk is be. A Jinjába. Bijinja. Aha. Gyere vissza. Valamelyiket rálövök. Úristen, pusztít. Pusztít ez a Silas.
Ez annyi. Így kell csinálni. Ezek halnak. Szerinted vegyek egy ilyen izés itemet? Acélos szív? Vagy na? Lehetsz? Mert mondjuk úgyis mindjárt megnyerjük, szóval már lassan mindegy. Igyekezek valami. Madár látta Fincsi falat. Van az item, azért hazaugrok. Jó van. Nekem meg már 5-ös stackem van 600 plusz HP. Szés. Nagyon helyes. Van tankjuk. Hát, van. De beverek inkább oda mögéjük egy TP-t. És ők. Aha. Egyiket se kell találni. Jújjújjújjúj. Meleg a pite. Most azon gondolkozok, hogy vegyek-e izét. Liandrit. Ahogy én fogok. Az azért Szerintem. az ilyen esetekre, hogy elszaladnak, basszus. Nyújts át a karod fellém, nélküled meghalok én. Kéne a csogat ulti. Meg tudsz kínálni egy csogat ultival? Oha. Tink a lejtő. Te légy a búfelejtő. Köszönöm. Éjjel mindenemet. Hát. De undik vagytok. Vagy egy kicsit kösz. Arra azt a Caitlynnek tudnám ölni. Ha inkább jobb lesz az most ez a... 9. Na majdnem Keci, 1000 hogy nem HP-nk érek van, utol egyet baszki. se. Ajjaj. Hát vicc. Vicc ez az ember. S megérte egy életen át várni rá. Alálos ágyamon az infúziumba eltöltsetek csak pálinkát. El tudtam volna kúzni, akkor meghalnak. De nem haltak meg. Figyeld már mennyi HP-m van. Milyen nagy vagyok. Nem látlak, most már látlak. 4200. Spacek. Szedjétek le azokat a növényeket. Ez tetszetős. Megettem. Hopp, megyek és begyűjtöm a csogattól az ultit. Vagy nem.
Aha, ez baj. De hát ott elnyomtam oldalra az metelmet. Süket fülekre talált. Itt vagyok. Az kijöttek újja. Hú, hát ez Az nagyon jó. nagyot ment. A köcsög Miss Fortune, hogy kikerült-e. Na mutassad, Máté, mit tudsz. Mit tudsz? Aha. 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 Hát. Jó, szép. Igen, aha. Az igen. Azt is elvittem befe. Pusztulnak el. Hát a mefe az darált. Ha jól csinálta. Pont nem vettem meg az ütemet. Megvan az item. Nekem is. Csak nem vettem meg. Megveszem a páncél, vagy varázs ellenállásra ezért. Törést. Aztán ezeket elásom a hátsó kertbe. Most végig kergettek. Jó, ez is megvan. Hogyan engem akarnak. Ott volt a csogat. Mindenki itt volt. Hopp, megettem. Na hát, Van. to the new age, welcome to the new age. Mindegy. Be lett húzva. Be lett húzva.